Köszöntöm a Pécsi Körnézőit! Színház, zene, művészeti foglalkozás és emlékezés. Ezekkel a témákkal várom Önöket mai adásunkban. Tartsanak velünk! A nyári esték hangulatát egy-egy szabadtéri színházi előadással tehetjük teljessé. Legutóbb Gergely Róbert társulata érkezett Pécsre, hogy bemutassa az Ami késik, nem múlik című zenés vígjátékot a szabadtéri Káptalankertben. A siker nem maradt el, az eső is csak az utolsó 10 percben kezdett el cseperegni. Maga tényleg azt képzelte, hogy itt férjeket osztogatnak? Hát lehet ennél gyönyörűbbet elképzelni? Végre egy állami hivatal, ahol valami okosat is cselekednek. Államtitkár, Ön mögött e pillanatban 100 000 Kovács Kató áll, aki boldogan hagyja ott az írógépet a karikagyűrű és a bölcső kedvéért. Egy ambiciózus ifjú államtitkár Bojár Kálmán kihirdeti, jobb, ha a nők otthon maradnak, mert így több munkahely jut a férfiaknak, ráadásul minden nő menjen férhez. Azonban egy szegény családfenntartó dolgozó lány, Kovács Kató, emiatt állás nélkül marad. Nincs apja, anyja és 3 kistestvérét neki kell ellátnia. Az elszánt Katóka nem nyugszik bele a szomorú valóságba. Katót Kac Zsófi alakítja. Épp ezért hatalmas megpróbáltatás számára az, hogy most hirtelen ott marad állás nélkül, de ő egy családfenntartó. Hát ez hogy oldja meg? Nincsen más módszer, mint mondjuk úgy, hogy rárugni az ajtót az államtitkárra, és kikérni magamnak, hogy hát így, ha, akkor most férjet kérek szépen, hogyha ha már ezt mondták, hogy Kovács Katók mind menjenek férjhez, akkor Kovács Kató itt áll, kérem szépen a férjemen. Kovács Kató addig megy, amíg az igazát meg nem szerzi. Vajon a szerepet alakító Kac Zsófi mennyire áll közel személyiségében Kovács Katóhoz? Szeretnék olyan lenni a valós életben, mint Kovács Kató, bevallom, úgyhogy sokat tanulhatok tőle, és az ő rafinériájából és bátorságából meríthetnék a való életben is. De szerintem sok közös tulajdonság van egyébként köztünk. A legnagyobb feladat, ha mondhatom így, amit Gergely Róbert rendező úr mindig mond nekem, hogy a darabnak egy bizonyos részében nem lehetek nő. Most ez nagyon nehéz, hogy ne viselkedjek nőiesen, legyek nagyon zárkózott, merev, elutasító. A személyiségemből fakadóan én elég közvetlen vagyok, és nem vagyok egy túl zárkózott személyiség, úgyhogy ez nehéz volt, ezzel küzdenem kellett, hogy hogyan járjak úgy a színpadon, hogyan beszéljek úgy, hogy ez ne legyen annyira szimpatikus, hogyan ne legyen az nőies. Talán ez volt, amivel a legtöbbet küzdöttem. A 8 szereplős produkció egy másik tagja, Nusi. Ő egy színésznő, de nem mindennapi lélek. Békefi Viktória játsza. Nem egy egyszerű színésznőről beszélgetünk, hanem egy olyan színésznőről, aki azt gondolja magáról, hogy ő a világ legnagyobb színésznője és a legjobb, és úgy is éli az életét, hogy a magánéletben is tulajdonképpen szerepeket játszik, és hát nagyon könnyűvérű színésznőcskéről beszélgetünk, úgyhogy ez a szerep nem áll közel hozzám, de legalább a komfortzónámból kizökkent, és ezért nagyon-nagyon szeretem, hogy pont az ellenkezőjét kell játszanom annak, mint ami a való életben vagyok. Van egy elképzelésem róla, hogy ez a szereplő vajon az életben hogy viselkedhet, és hogy milyen kis taktikái vannak. Taktikázik a férfiakkal, de tulajdonképpen amellett, hogy könnyűvérű, amellett nem tudná megcsalni soha a kedves párját, de azért játszik ilyen kis játszmákat. Nem sokat kell próbálni, meg otthon is nagyon át kell gondolni a szerepet, hogy honnan, hova jut el, illetve a partnerekkel nagyon sokat kell próbálni, hogy azért összeszokjunk. Ragyog a hold még felettem, a szívem úgy remel, dalon a szellő köröttünk, szerelmes énekel. Ezek a fák és virágok tanúk rá, hogy én valakit holcik imádok, s ő nem is néz felé. Én kedvemért szívem remél már, hiszen a szemémről vagyok lát.
az könyvet, neveznek a könyvet és a tudomány. Gergely Róbert rendez és egyben játszik is a darabban. Ez elég nagy kihívás, hiszen ki kell bújni, majd bele kell bújni egyik szerepből a másikba. Nem egyszerű, de megoldható, mondja a színész rendező. Nem könnyű, de nem is olyan bonyolult. Én nem választottam általában nagy főszerepeket, hanem inkább csak kisebbeket, és tudom, hogy nagyon nehéz megosztottnak lenni. Lenni is lenni, tehát nézni és segíteni a többieket, meg benni is lenni. Hát most ezt megpróbáltam, és remélem, hogy Gróf Sziráki majd helyt áll ma este a színpadon. Ugye szép a vett, leszünk még boldogott a lát. Régi szerelem, új hajnal át. De szép lesz minden, ragyog ránk majd az ég, s a szomja szám, megint a csókod ég, úgy mint rég. Az Amik és Sik nem múlik története mindig aktuális. A Szilágyi László, Márkus Alfréd, Nemlaha György által írt hangszerelt darab a filmvászon és színpadon egyaránt zajos sikert aratott egykoron. A helyzet komikumokban bővelkedő örökérvényű zenés komédia napjainkban is kiválóan megállja a helyét. Ezt erősíti meg Gergely Róbert is. A boldog békeidők világának a 30-as, 40-es években olyan darabokat csináltak és raktak össze szerzők, kiváló szerzők, aminek a mondani valója és a humora mind a mai napig érvényes. És én egy ilyet próbáltam keresni, megtaláltam szerintem, és milyen érdekes, hogy vannak olyan fajta egyszerű áthallások, amiket a mai politikában is olykor-olykor fel lehet fedezni, de mi semmiképpen, és én meg pláne nem szeretnék semmilyen politikai üzenetekkel bekopogtatni semmilyen színházba, meg a közönséget sem ezzel keresem, de mégis ez a darab szerintem most a 21. században, 2021-ben, még akkor is, ha egy kicsit, hogy a visszatekintő, de nagyon sok olyan aktualitása van, ami alaphelyzeteket jelent. Ami azt jelenti, hogy valaki állást keres, nagyon sokan keresünk most állást. És van, akik kapnak, és van, akik elvesztik. Vagy van, akik szerencsések, vagy vannak, akik nem. Mai világunkban nagyon sok nő munkát is keres, meg férjet is keres. És ez fordítva is így van. Nos, ez a darab aranyosan, sok-sok Márkus Alfréd zenével tarkítva elvisz minket egy olyan világba, ahol a nők szeretnének dolgozni, ahol a férfiak szeretnének társat lelni. És talán ebben a darabban a cím is talán ezt sugallja, ami késik, nem múlik. A közönség egy felhőtlen estét tölthetett el ismét a pécsi szabadtéri színpadon, a Káptalan kertben. A Gergely Teáter ismét egy kiváló darabot talált és hozott el a magyar zenés műfaj aranykorából. Az időjárás is kegyes volt, csak az utolsó negyed órában kezdett el cseperegni, de egyre jobban. Azonban a társulat és a közönség kitartott. A fergeteges siker elmaradhatatlan volt. Elindult az idei Ördögkatlan Fesztivál augusztus első hetében. Az összművészeti rendezvénysorozat első napján Nagy Harsányban jártunk. Két különböző hangulatú koncertről készítettünk riportot. Sokan járnak.
Olá Ibolya és zenésztársai a Nagyharsányi Narancsliget színpadán az Ördökatlan nyitónapján, augusztus 3-án. Korábban már láthatta az énekesnőt a közönség a Baranyai Összművészeti Fesztiválon. Az Ördökatlan nekem nagyon tetszett, és igazából a pandémia előtti időszak előtt mi voltunk már itt, Furák Péterrel, ő a zongoristám, és akkor vele adtunk elő egy ilyen sanzon estét, és ott is nagyon-nagyon-nagyon klassz kis közönség volt, és, én, és ami nagyon-nagyon jó volt, hogy mindig élvezték. Most bevallom, hogy őszintén nagyon-nagyon izgultam, féltem. Másfél éve nem voltam színpadon, nagyon-nagyon hiányzott, és ilyen és szűzként léptünk most fel. Igen. Szerintem a második dalnál már éreztem, hogy ú, de nagyon hiányzott, úristen. Hát persze, nem csak énekelni kell, hanem szórakoztatni az embereket, tehát ez, bele, ez vele jár. Hát izgultunk nagyon, úgyhogy fú, igen, vége. Egy remekül felépített előadói estet láthattak az érdeklődők. Ez a mindhármunk érdeme. Igazából raktunk bele pár Presser Lajos, Parti Nagy Lajos, a Boltami Bojkásnak az anyagából, ahol kortárs művészek is szerepeltek az egész lemezben. Kántor Péter, Erdős Virág, Szép Bernő, Varró Dani, és még sorolhatnám. És ebből egy ilyen három ilyen ízelítőt adtunk, hogy legalábbis így is gyakoroljunk egy kicsit. Tíz után, az ember nem vágyódik. Mert hogyha felveszem ma azt, hogy már, igen, csak egy szesz kell. Munkával telt az elmúlt másfél éve, mondta Ibolya. A másfél év alatt én a Füdő Sanyival megcsináltunk egy nagyon jó lemezanyagot a pandémia idején alatt, és a pandémia alatt, tehát egy zoomoltunk, próbáltunk, mert szeptember 25-én lesz a Marciványi Központban, a Művelődési Központban a premierünk, a Női Posta, az lesz a címe, és akkor arra is készültünk, meg a saját lemezünkre is. Tehát én nekem dúsan telt el. Persze hiányzott a munkám, hát azt gondolom, hogy nem csak én vagyok így egyedül. Kevés vagy Ádám, nálam van az álma, mit ír a kígyó, ha nulla a hatalma. Ma éjjel végre küzdni fog a nőnem, belépett bárki, a partira csak ő. Terveiről is kérdeztük az énekest. Jövőben egészen más dologgal rukkolunk elő. Karácsony tájékán fog majd megjelenni a... ez csúnya ez a szó, hogy tájékán. Karácsony környékénre tervezzük az új lemezünknek a debütálását igazából. És akkor 22-ben már szeretnénk nagyon sokat koncertezni, úgyhogy szerda, csütörtök, péntek, szombat. Szinte egész héten? Igen, mert hiányzik kell, szükségem van rá. Fogd meg erősen, vagy beúsztál érte. Fogd meg erősen, és ne engedd el. Ez már egy másik hangulatú koncert, egy másik helyszínen. Az Árokpart párnál léptek fel a Lázár tesók. Nagyon szeretjük az Ördökatlan Fesztivált, ezért most már lassan 3 éve játszunk itt minden évben, és egyébként fesztiválozóként is itt vagyunk egész héten. És hát nagyon jó, tehát hogy ez pont az a lépték, pont az a hangulat, amilyenek mi vagyunk. Úgyhogy hát nagyon itthon érezzük magunkat, vagy otthon érezzük magunkat, és
És hát nyilván a koncerteknek is megvan ez a sajátos ilyen hangulata, ami ez a nagy harsány, ördögkatonos feeling, úgyhogy szeretjük nagyon. Összedőlt a ház, a téglákat széthordták régen, csak a csillárból maradt meg néhány kis üvegszilánk. Hát igen, én is már harmadik éve vagyok itt ilyen fesztiválozóként is, meg fellépőként is, és tényleg ez az a pár nap az évben, amit így kb. Ki tudok venni így úgymond a pihenésre és ilyen szórakozásra. Szóval, hogy ide ezt mindig betervezem igazából a nyaramba, és persze a koncert naptárba is mindig. A melankólikus hangulat Nagy Harsányban is sikert aratott. Azt gondolom, hogy ez egy szelete az életnek, és minket legfőképp ez inspirál, ezek az ilyen melankolikusabb hangulatok, akár témák, egzisztencialista létkérdések, vagy a szerelmi életnek a ügyes-bajos dolgai. Úgyhogy hát az életünkről, meg az életről írunk dalokat, és nincs ebben talán semmi különös, azt hiszem. A lázertesók sem pihentek a karantén időszak alatt. Amikor a 2020 márciusában ez az egész így kipattant, akkor mi úgy döntöttünk, hogy leköltözünk Ponyódra a szüleink házába, és ott fogunk élni, amíg nem jön helyre az élet. Szóval három hónapig ott voltunk a Ponyódi házban, és felvettük az első lemezünket, ami lázertesok és csak ilyen duós felállás. Szóval igazából a Covid koncert szempontból nagyon, nagyon rosszul érintett mindenkit persze, de arra legalább volt idő, hogy a műhely munka az ki tudjon bontakozni. Szeptemberig koncerteznek, amennyit csak lehet, aztán meg ki tudja, hogy alakul. Zárták a riportot a lázártesók az Ördög Katlan első napján Nagy Harsányban. Színes mintás csempéket, medálokat vagy akár hűtőmágneseket is készíthetnek a látogatók a pécsi Zsolnai Kulturális Negyedben. A kerámia festő foglalkozáson akrilfestékkel dolgoznak az érdeklődők, az előre megrajzott motívumokat pedig kedvük szerint díszíthetik ki. Saját kezűleg készíthetnek zsolnai motívumokkal díszített kerámiákat a látogatók Pécset. A Zsolnai Kulturális Negyed Ignác házában különböző méretű és formájú alapokra festhetnek az érdeklődők. Már előre kiégetett kész kis csempéket és medálokat festhetnek ki a látogatók akrilfestékkel, mert hogy ez így ilyen turista barát, azonnal elvihető kis emlék lesz a negyedből. Nyilván szebb, meg jobb lenne mázzal, de akkor arra még napokat kellene várni, mire az kiégett. Tehát vissza kellene jönni, azt átvenni, úgyhogy ez a gyors megoldás, ez a nagyon látványos, nagyon szeretik a látogatók. Az akrilfestéket ezt azért láttuk jónak, mert hogy egyrészt, hogy nagyon gyorsan szárad, és akkor azonnal elvihető, nagyon sokan vannak az ország mindenféle pontjáról, tehát hogy nem megoldható lenne, hogy vissza kellene jönni egy nyilván tartósabb mázas megoldásért. Az akrilfesték is vízálló, tehát hogy így most ez az, ami a legturista barátabb megoldás itt a
ebben a gyors lehetőségben, hogy valamit alkossanak. Az eredeti kerámiákhoz hasonló alkotások készülnek a foglalkozáson. Ezek olyan standard csempe motivumok, amikkel jogvitákban nem kerülhetünk, és mégis átélhetik a látogatók azt az élményt, hogy ők maguk alkotással távoznak ebből a nagyon inspiráló környezetből. Ami nagyon érdekes, az, hogy a gyerekek általában olyan határozott elképzelésekkel jönnek, a felnőttek, akik segítséget szoktak kérni. Hát igen, technikai segítséget is szoktam venni, hogy hogyan érdemes lépésről lépés haladni a minta kifestésében, illetve hát a csempék is olyanok, hogy már előre rajta van a motivum, tehát gyakorlatilag ilyen kifestő jelleggel ki kell tölteni színekkel. De vannak minták is, meg a nagyon nagy örömmel szokták nézni a látogatók az előző látogatók munkáit, úgyhogy azt mindig így meg inspirálódnak egymás munkáiból is hétről hétre. Egy-egy ilyen program másfél óráig tart, ahol a legkisebbektől a legnagyobbakig bárki kibontakoztathatja kreativitását. Ami így kezdetben soknak tűnt, de mivel ez egyfajta meditáció is, úgy látom a látogatóknál, hogy kitöltik a másfél órát. Tehát, hogy kell ez az idő, vagy legalábbis jól érzik itt magukat, nem szoktak elsietni, hogy kész is akkor mennek, hanem még így inkább, hogy jaj, még maradhatnánk egy kicsit. Nemrég volt egy 9 tagú család, a nagymama, unokák, mindenki együtt festettek, és nagyon látszott, hogy ők egyébként nem szoktak kreatív tevékenységet együtt végezni, mert annyira feldobódtak, hogy itt az egész Ignác ház megtelt az jó kedvükkel. Géci Dorina egyébként oktatja is a képzőművészetet. A saját műtermemben is vannak szakköreim és nyári táborok gyerekeknek nyáron, és hogy én nagyon fontosnak találom azt, hogy bevonni az alkotásba a látogatókat itt is, hogy így olyan személyes élménnyel távoznak a negyedből, hogy nem csak láttak, hanem alkottak is, ez biztos, hogy egy nagyon nagy hozzáadott érték az emlékeikben. A közös családi program végére ilyen alkotások is készültek már. A mintás csempéket, medálokat és hűtőmágneseket ezután az alkotók hazavihetik magukkal. A roma holokauszt áldozataira emlékeztek Pécsett. Augusztus 2-ról 3-ára virradó hajnalban mintegy 3000 cigány származású ember vesztette életét az auschwitzi koncentrációs tábor gázkamráiban. Az áldozatok előtt kiállítással és emlékműsorral emlékeztek a Rácz-Aladár közösségi házban. Gáspár Kálmán cimbalom művész adott emlékműsort a Rácz-Aladár közösségi házban Pécsett. Augusztus 3-án ugyanis a roma holokauszt áldozatai előtt tisztelegtek a résztvevők. A roma holokauszt évfordulója augusztus 2-a, hiszen 2-ról 3-ára virradó Auschwitz-Birkenau táborba több mint 3000 cigányt hajtottak a gázkamrába és égettek el. Ez egy olyan borzalom, amelyről nyilván meg kell emlékezni, és mi azért 3-ára tettük ezt az emléknapot, hiszen 2-án mindig koszorúzunk az emlékműnél, amit a 60. évforduló kapcsán emelt a cigány önkormányzat és a Cigány Kulturális és Közművelődési Egyesület. 100-110 méterre voltunk egymásról. Köztünk volt a lágert elválasztó villanydrótok. Rettenetes volt, amit láttam. Arra ébredtem föl hirtelen, hogy sikoltások, káromkodások, ordítás, vezényszavak, lángok. A mai programban egy kis videóanyaggal készültünk, hiszen nem biztos, hogy mindig beszélni kell erről, lehet, hogy látni is kell. És a kiállítás
Son pedig azok a művészek alkotásai láthatók, akik még a 60. évforduló kapcsán készítettek ebben a témában alkotásokat, és részben azóta is gyűjtjük újra a holokauszt alkotásokat, hiszen a nagy kiállítás, képzőművészeti kiállítás az a Király utcában látható, annak az anyagát is mi adtuk át a városnak. A tárlat központi témája a roma holokauszt. Számos alkotást láthattak a jelenlévők, melyek az ország különböző pontjairól érkeztek a Baranyai megyeszékhelyre. Budapestről, Szombathelyről, Pécsről is természetesen, és hát szeretnénk ezt az anyagot még bővíteni a következő időszakban, és hát a legnagyobb központi része ennek a Szent András Istvánnak a hagyatéka, mind az utolsó vázlatfüzetének a holokauszt rajzai, mind pedig a nagy pasztelképe, ami a holokauszt témát dolgozza fel. Az Auschwitz-Birkenau koncentrációs és megsemmisítő táborban mintegy 1 millió 400 ezer ember gyilkoltak meg származása, vallása vagy egyéb nézetei miatt. A megemlékezés alkalmával bemutatott videós összeállításban is elhangzott az a gondolat, mely a mai napig érvényes, legyen szó bármilyen tragédiáról. Megfogadtam magamnak, hogy túlélem. Az lesz a feladatom, hogy mindenkinek elmondjam, hogy itt mi történt, micsoda embertelenség, micsoda állatok, micsoda rettenetes helyzetek, és hogy bánnak velünk. És ezt el kell mondani mindenkinek, és aki túléli, annak kötelessége, hogy azért harcoljon, hogy soha többé ne legyen. Az eseményen részt vett Kővári János is. A pécsi önkormányzati képviselő szerint mindenkor fontos a tiszteletadás az áldozatok előtt, és mindig emlékeznünk kell ezekre a borzalmas eseményekre is, hogy többet soha ne fordulhasson elő ilyen helyzet. Most 77 éve annak, hogy az auschwitzi tábort felszámolták, és ott még nagyon sok ezer roma származású polgárt végeztek ki. Az egész időszakom igaz, hogy 77 évvel ezelőtt volt, de soha nem feledhető, mint ahogy a zsidó származású embereknek az életük elvétele. Ez annyira, hogy mondjam, be kell, hogy égjen a tudatába mindenkinek, hogy nem fordulhat elő többet soha olyan, hogy bárkit a származása miatt életveszélyben sodornak, vagy akár az életét elvegyék. Nyilván ez nem ott kezdődött a haláltáborban, hanem kezdődött a kirekesztéssel, kezdődött a fajok megkülönböztetésével, ideológiákkal, olyan ideológiáknak a terjesztésével, amik embertelenek. Ezért most is úgy kell gondolkodnunk, hogy bár most nincs ilyen közvetlen veszély, de mégis figyelni kell arra, hogy soha semmilyen ideológia, vagy akár politikai érdek, akár gazdasági, vagy bármilyen érdek miatt embereket megalázás, nagy Isten életveszély fenyegesse. Ezekre mindig emlékeznünk kell, akár hány év is múlt el, hogy soha többet ilyen ne fordulhasson elő. Ennyi volt már a Pécsi Kör kulturális magazinműsorunk. Friss adással legközelebb egy hét múlva várom Önöket. Addig is viszontlátásra!